Déva-Ványa. Déva-Ványa az ország délkeleti részén, Békés vármegye északi felén fekszik. Közúton a legfontosabb megközelítési útvonala a Kisújszállás-Körös-Ladány közti út. A település városképi jelentőségű épületei a református és katolikus templom, melyek a város főterén állnak. A Berecki Imre helytörténeti gyűjtemény a település gazdag történeti, néprajzi értékeit mutatja be. A déva-ványai tájvédelmi körzetben él Közép-Európa legnagyobb túzokállománya. Jelentős apró vadállománya a vadászatot kedvelőket vonzza, termál és strandfürdője pedig többféle szolgáltatással várja a vendégeket. Ványai keltészták és a cirokszárra tekert kürtös. A ványai keltészta elkészítése több évszázados hagyományra épül. A ma használt recepteket a ványai asszonyok elődeiktől tanulták, családonként kisebb-nagyobb eltérések lehetnek a receptekben. A forgatás kedvéért a Hagyományőrző Nők Egyesületének tagjai mutatják meg a cirokszárra tekert kürtös és szilvalekváros kifli és papucs elkészítését. Hozzávalók: fél liter tej, egy tojás, 2 evőkanál zsír, fél evőkanál só, másfél evőkanál cukor, 2,5 dekagramm élesztő, 1 kiló liszt, 1-2 evőkanál étolaj. Ebből az adagból körülbelül 2 tepsi kürtös vagy kifli lesz. A mártogatáshoz cukor és darabos vagy darált dió. Az élesztőt felfuttatjuk, a tojást, zsírt, sót, cukrot összekavarjuk, hozzáöntjük a langyos tejet és a felfuttatott élesztőt. A lisztet adagolva adjuk hozzá, kezünkkel érezve a tészta keménységét, nem biztos, hogy felveszi mind a lisztet, ha lágyabb a tészta, igaz, nehezebb vele dolgozni, de puhább lesz a kalács. Jól kidolgozzuk, alulról felfelé dagasztva, az utolsó fázisban ráöntünk 1-2 evőkanál étolajat, és ezzel még jól összedagasztjuk. Akkor van jól kidagasztva a tészta, ha elválik az edény oldalától, és a kezünkhöz sem ragad már annyira. Meleg helyen kelni hagyjuk. Ha körülbelül a duplájára nőtt, lisztezett deszkára borítjuk, kisújnyi vastagságúra nyújtjuk, újnyi széles csíkokra vágjuk, és az előzőleg zsírral átdörzsölt cirokszárrakra tekerjük. A feltekert tészta egy oldalát tojással vagy tejjel bekenjük, és cukros darabos dióba mártjuk, sütőpapírral bélelt tepsibe rakjuk. A tepsiben még pihentetjük 15-20 percet, és sütőbe rakjuk. Ha kisült, a cirokszárrat még melegen kitoljuk belőle. Ugyanebből a tésztából készül a szilvalekváros kifli, csak vékonyabbra nyújtjuk a tésztát. Négyzetekre felszabjuk, rákanalazzuk a lekvárt, és kiflivé tekerjük, formázzuk. Tojással 2-szer megkenjük, és kisütjük. Készült Magyarország kormánya megbízásából, az Európai Unió támogatásával. Hagyomány, érték, közösség Békés megyében című TOP 53217 BS1 2018 00001 azonosító számú projekt.